Szia Tibor! Hello! Visszatérve az előző videóra, sok mindent érintettünk, de most ebbe a videóba szeretném, ha megfogalmazzát, hogy mi a képviselőnek a feladata. Hát a képviselőnek nincs más feladata, mint az, hogy képviseljen. Hát ha nagyon egyszerűen akarom megfogalmazni, akkor az ez. Viszont, hogy nagyon egyszerű ne legyen a dolog, felhoznék egy példát. Most sokan érintettek lehetnek ebben, ugyanis tételezzük fel, hogy egy 10 emeletes bérházban veszel egy lakást. És abban a szerencsés helyzetben vagy, hogy 2 hét múlva lesz egy közös képviselőválasztás. Egy képviselőválasztás. Meg is választjátok a képviselőt, és 2-3 hét múlva, míg te iszod a sört, nézel a meccset, kopognak az ajtón, a közös képviselő, akit te megválasztottál, és azt mondja, hogy jó lenne, hogyha egy héten belül elköltözném, mert eladtam a lakásodat. Állj! A képviselő nem rendelkezik a te tulajdonod felett. Hát a képviselőnek csak is kizárólag képviseleti joga van. Úgy tud képviselni, hogy téged megkérdez. Egy képviselőnek semmi más dolga nincs. Csak az, hogy összehívjon egy lakossági fórumot, egy adott kérdésben megszülessen a döntés, nem ő dönt, hanem az adott területen élő emberek összessége dönt, és neki az a dolga, hogy ezt a döntést tovább vigye. Ezt úgy hívják amúgy, hogy önkormányzatiság. Tehát itt tudnunk kellene azt, hogy mi az, hogy önkormányzat, kiből áll az önkormányzat, és akkor én ezt most el is mondom. Az önkormányzatiság, és ezt nem az én saját kútfejemből vettem, hanem egy alkotmányjogász magyarázta el nagyon szépen és egyszerűen, úgy hívják az illetőt, hogy Kolláth György. Az önkormányzatiság az a népfelség elvéből eredő, alkotmányos, kollektív alapjog. Tehát ebben benne van az, hogy alkotmányos, benne van az, hogy alapjog, benne van az, hogy kollektív, tehát olyan, hogy képviselői szuverenitás, olyan, hogy a képviselő dönt valamiről, olyan nincs. Tehát akkor az önkormányzat miből áll? Az önkormányzat áll egy polgármesterből, több képviselőből, összességében képviselő testületből, és ami a legfontosabb, az adott területen élők összessége. Ez a 3 az önkormányzat. Tehát amikor valaki azt mondja, hogy az önkormányzat küldött egy levelet, vagy a polgármester, vagy a képviselő, nincs ilyen. Tehát az önkormányzat, az te belőled áll. Te vagy az önkormányzatban. Az a hatalom gyakorló, ami alkotmányban is meg van határozva, te vagy az a hatalom gyakorló, akinek a döntését neki tovább kell vinni. A képviselőtestületben ezt a több képviselő által történő döntést tovább viszi, ott megbeszélik azt, hogy melyik területen, hol, ki, mit döntött, és az szerint nem ők döntenek, az szerint fogadják el a te döntésedet. A polgármesternek meg semmi más dolga nincsen, csak ezt kihirdetni. Tehát a polgármester nem dönthet. Itt most Debrecenben vagyunk, és nekem óriási nagy szívfájdalmam az, hogy Pap László állítólagos Debrecen polgármestere kimer jelenteni egy olyat, hogy nem érdekel az emberek véleménye, akkumulátorgyár lesz. És ez még, azt, hogy ő ezt kijelentette, ez még nagyon nem is baj. A baj az, hogy utána őt megint megválasztják polgármesternek. Most az, hogy ezt most elcsalták, nem csalták el, ezt most hagyjuk, de az, hogy egy olyan ember, aki nem ad az embereknek a véleményére és az akaratára, nem is lenne szabad neki polgármesternek lennie. Felelősséget kell vállalni egy képviselőnek? Hát
a hatályos jog szerint nem kell neki felelősséget vállalni, viszont miután a nemzet gyakorolja a hatalmat, ugye ezt előző videóinkban ugye kifejtettük, a nemzet felelősségre fogja vonni, vagy felelősségre vonhatja ezeket a képviselőket, illetve a polgármestert, és ugyanez vonatkozik mondjuk az országgyűlésre is, ez összes miniszterre és miniszterelnökre, meg akár a köztársasági elnökre is, csak ahhoz nemzetté kell válnunk. És mint ahogy az első bevezetőben is mondtuk, összefogás nélkül ez nem megy. Tehát össze kell fognunk, és akkor felelősségre lehet őket vonni. De nekünk lehet felelősségre vonni, nem egy másik pártnak, vagy egy másik pártvezérnek, vagy akárkinek. Ő ezt nem teheti meg. Nem teheti meg azért, mert ő csak bitorolja azt a hatalmat, ami nem is az övé. Köszönöm szépen, Tibor. Én is.